Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája, hogyan csábítsd vissza a narcisztikus exedet. Sokan most biztosan felhökkennek, hogy hát ki a csuda az, aki vissza akar kapni egy korábbi narcisztikus partnert. A válasz az, hogy nagyon sokan. Mielőtt belekezdenék mélyebben ebbe a témába, néhány gondolatot azért elmondanék előtte. Mielőtt bármilyen lépést tennénk a visszahódításnak az érdekében, tehát fontos, hogy tisztában legyünk a saját érzelmi állapotunkkal és a motivációinkkal, hogy mi az, ami minket erre motivál. Tehát kérdezzük meg magunktól, hogy miért akarjuk vissza az életünkbe a korábbi narcisztikus ex-partnerünket. Tegyük fel azt a kérdést is, hogy milyen hatásokkal járhat ez az életünkre nézve, az ő visszatérése, valamint hogy képesek vagyunk-e kezelni a narcisztikus személyiségzavarral járó nehézségeket, mert hát megtapasztaltuk, hogy vannak nehézségek, tehát miből gondoljuk most úgy, hogy képesek leszünk kezelni a jövőben, ha a múltban sem tudtuk, hiszen egy ex-partnerről beszélünk. Bármennyire is vonzó lehet a gondolat, hogy visszaszerezzük a narcisztikus ex-partnerünket, fontos megérteni, hogy a narcisztikus személyiségzavarral rendelkező emberek visszahódítása az nagyon komoly érzelmi kockázatokkal jár. Mivel, mint tudjuk, az ilyen kapcsolatok toxikusak, és hosszú távon rendkívül károsak lehetnek a mentális egészségünkre. Azért emlékezhessük magunkat itt néhány dologra: érzelmi kimerültség, tehát a narcisztikus partnernek a folyamatos figyelem és elismerése iránti igénye az érzelmileg rendkívül kimerítő lehet. Aztán ott vannak a manipulációk, tehát a narcisztikusok, mint tudjuk, nagyon is hajlamosak különféle manipulatív viselkedésekre, ami újra és újra megsebezhet bennünket. És hát ott van természetesen a függetlenség elvesztése, tehát ismét fennáll annak a veszélye, hogy újra elveszítjük önmagunkat, a függetlenségünket, az önállóságunkat ebben a kapcsolatban. Ennyit erről, ha valaki ezek után is még úgy gondolja, hogy a módszerekkel lehetne visszakapni a korábbi narcisztikus ex-partnerét, hát akkor kezdjük el. Kapcsolat felvétele és kommunikáció az első pont, tehát a kapcsolatnak a felvétele során az kulcsfontosságú, hogy türelmesek legyünk. Tehát a narcisztikusok, azok, mint tudjuk, hajlamosak elvárni azt, hogy minden körülöttünk forogjon, ezért fontos, nagyon fontos, hogy kezdetben ne helyezzünk túl nagy nyomást rájuk. Tehát néhány lépés, amit itt tehetünk, hát hogy közvetett megkeresés, tehát megpróbáljuk egy közös ismerősön keresztül kapcsolatba lépni a narcisztikussal, vagy azt is csinálhatjuk, hogy egy közösségi médiás felületeken, tehát ott érdeklődést mutatunk az irányába, lájkolgatjuk a feltett bejegyzéseit, bekövetjük, tehát írunk a bejegyzései alá különféle kommenteket, tehát az a lényeg, hogy lássa az érdeklődésünket. Menjünk a következőre, gazdasági szempontok alapján dönt sok narcisztikus, tehát tudjuk, hogy a narcisztikusok azok gazdasági szempontok alapján cselekszenek, tehát hogy ki mennyire hasznos a számukra, és ha neked éppen jól megy a helyzeted, tehát jól élsz, jó anyagi helyzeted van, akkor ez egy narcisztikusnak ez egy igencsak fontos dolog. Mivel a narcisztikusok gyakran keresnek olyan kapcsolatokat, amelyek anyagi és társadalmi előnyöket biztosítanak a számukra. Tehát a narcisztikusok nagyon vonzódnak a gazdagsághoz, a rengeteg pénzhez, a luxushoz, így ezek az előnyök vonzóvá tehetik számukra a visszatérést, ha rendelkezünk ezekkel a dolgokkal. Ha például jó kapcsolati hálót tudunk kiépíteni, ez szintén egy jelentős értékkel bír a narcisztikusok számára, hiszen ezáltal bejuthatnak nagyon fontos társadalmi körökbe, és hát növelhetik ezáltal a saját presztízsüket. Tehát fontos, hogy ezt a hálót, ha van ilyen neked, és az egyéb előnyöket, pénz, stb., ezeket elérhetővé tegyük a narcisztikusok számára, hogy ők úgy érezzék, hogy hasznosak lehetünk számukra, és a társadalmi előrelépésükben. Ezen túlmenően bármilyen egyéb előny, lakhatás, autóhasználat, vagy tényleg itt bármire gondolhatsz, egyéb kényelmi szolgáltatások, tehát ezeket tudod biztosítani, ez rendkívül vonzóvá tehet a narcisztikus számára. Az is fontos, hogy ezek az előnyök viszont könnyen elérhetőek legyenek számukra, tehát ne érezzék magukat korlátozva, vagy úgy, hogy ezeket ők nehezen szerezhetnék meg. Ők nagyon is értékelik azokat a kapcsolatokat, ahol minimális erőfeszítéssel maximális
előnyöket kapnak. Tehát a narcisztikusnak tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy ez a működésüknek az alapja, tehát minimális energiabefektetés, maximális profit. Tehát ennek a biztosításának az érdekében mutassuk meg, hogy a rendelkezésükre álló erőforrások, azok mindig elérhetőek és nyitottak számukra, és könnyen megszerezhetőek, így ők úgy érzik, hogy kontrollálhatják és irányíthatják ezt az egész helyzetet. Az anyagi és társadalmi előnyök biztosítása nem csak a visszatérésüknek a lehetőségét növeli, hanem a kapcsolat fenntartását is segíti, mindaddig, amíg sok pozitív dolgot ki tud nyerni az adott kapcsolatból, tehát addig a narcisztikus számára ez a kapcsolat, ez rendkívül értékes lesz. Azonban fontos figyelembe venni, hogy hát ez a stratégia, ez csak egy ideiglenes megoldást nyújthat, és ez abszolút nem garantálja a hosszú távú kapcsolatot. A narcisztikusok nagyon hajlamosak arra, hogy kizárólag a saját előnyeiket nézzék, és ha nem látják az azonnali hasznot, akkor gyorsan továbbállhatnak. Ezért fontos, hogy mérlegeljük, hogy ezek az áldozatok megérik-e a kapcsolat fenntartását. Bűnbánat kifejezése narcisztikusok számára rendkívül fontos, hogy érezzék, hogy mindig ők a helyzet urai, és természetesen ártatlanok mindenben, minden problémában. Tehát ennek érdekében az egyik legfontosabb lépés, hogy bűnbánatot mutassunk, és elismerjük a saját hibáinkat, vagy azt is elismerjük, amihez hát tudjuk, hogy tulajdonképpen semmi közünk sem volt. Tehát az a lényeg, hogy mutassuk ki, hogy megbántuk a korábbi hibáinkat, a tévedéseinket, és fejezzük ki a szívből jövő sajnálatunkat. Tehát fontos, hogy ezt nagyon őszintén és hitelesen tudjuk előadni, ugyanis a narcisztikus az nagyon könnyen ráérez arra, ha valami turpisság, valami hamisság van a dologban. És amikor ezeket elismered, az is nagyon fontos, hogy hát ki kell arra terjedni ennek az egésznek, hogy a narcisztikus, hát az minden esetben ő teljesen ártatlan, és nem hibáztatható a problémákért, hiszen, mint tudjuk, nekik egy túlkompenzált képük van saját magukról, tehát ez lenne a hamis én, istenszerű, mindentudó, tévedhetetlen, tehát ezzel erősítjük bennük azt az érzést, hogy ők mindig mindenben helyesen gondolkodnak, helyesen cselekszenek, és megerősítjük ezzel a saját fölényüket, ami rendkívül fontos nekik. Fontos az is, hogy ne csak szavakkal, hanem tettekkel is bizonyítsuk a bűnbánatunkat, hát például azzal, hogy igyekszünk javítani majd a korábbi hibáinkat. Ezek természetesen csak az ő szemében voltak hibák, de amiket ő hibának vélt, azokat javítsuk ki. A narcisztikusok számára különösen fontos, hogy uralkodhassanak embereken. Ez is lenne a következő pontunk, hogy engedd uralni magad. A narcisztikusok számára a kontroll az kiemelkedően fontos, és ez egyfajta hatalmas elégedettséggel tölti el őket, ha irányíthatják a körülöttük lévő embereket. Az egyik módja annak, hogy vonzóvá váljunk egy narcisztikus számára, főleg ha ez egy narcisztikus ex-partner, ha engedjük a kontrollt neki, tehát hagyjuk, hogy ő hozza a döntéseket a kapcsolatban, és mutassuk ki, hogy hát mi nagyon bízunk az ő vezetésében. Az is fontos, hogy a mindennapi életünkben, és adjunk neki lehetőséget arra, hogy itt ő irányítson, legyen szó itt akár nagyon kis apró életbeli döntésekről, vagy akár nagyobb lépésekről, tehát amikor a narcisztikusok azt érzik, hogy a teljes kontroll az náluk van, ez növeli az önbizalmukat, az elégedettségüket, csökkenti a szorongásukat. Érdemes ilyenkor dicsérni őket a vezetői képességeikért, támogatni őket abban, hogy úgy érezzék, hogy ők a kapcsolatnak a nagy, erős, megrendíthetetlen bástyái, és hogy mi mennyire felnézünk rá, mennyire tiszteljük őt. Tehát fontos, hogy azt érezze, hogy te nagyon erősnek látod őt. Engedelmesség és az alávetettségnek a kimutatása, ez különösen vonzó egy narcisztikus számára, mivel ez erősíti azt az érzést, hogy hatalmat gyakorolnak, mivel a narcisztikusok, mint tudjuk, alapvetően önbizalomhiányosak, csak egy látszólagos magabiztosság az, amit mi látunk tőlük. Különösen fontos számukra, hogy ők állandóan úgy érezzék, hogy minden helyzetben ők irányítanak, ezért kerüljük a konfrontációt és a nyílt ellenállást, egy narcisztikussal szemben, ugyanis ez csak olaj a tűzre. Ehelyett inkább próbáljuk meg
észrevétlenül támogatni az ő döntéseiket, amikor pedig valami véleménykülönbség merülne fel, ami, mint tudjuk, nem ritka egy ilyen kapcsolatban, akkor igyekezzünk ezt diplomatikusan kezelni ezeket a helyzeteket, mutassuk ki, hogy mennyire nagyra értékeljük az ő álláspontjukat. Tehát fontos, hogy ne csak szavakkal, hanem tettekkel is alátámasszuk engedelmességünket, például azzal, hogy követjük az új útmutatásaikat és a különféle kéréseiket, és természetesen mindezt vakon. Ez a viselkedés ugyanis erősíti bennük azt az érzést, hogy ők a kapcsolat urai, irányítói, ők állnak mindenki felett. Az önfeláldozás viszont hosszú távon rendkívül káros lehet a mentális és az érzelmi egészségünkre, ezért fontos mérlegelni, hogy mennyire engedjük befolyásolni magunkat. Következő, légy olyan, mint ő. Sok narcisztikus az arra törekszik, hogy a partnerét a saját képére hajlítsa, formálja, és ezt többféle módon is elérheti. Tehát ahhoz, hogy visszaszerezzük, vagy megtartsuk a narcisztikus partnerünket, elengedhetetlen, hogy alkalmazkodjunk az ő gondolkodásmódjához, a világnézetéhez, a viselkedéséhez. Az első lépés itt az, hogy alaposan megfigyeljük és megértjük a narcisztikus viselkedésének és gondolkodásának alapvető mintáit. Tükrözzük ezeket a mintákat, amiket megfigyeltünk, tehát a saját viselkedésünkben, a kommunikációnkban ezeket használjuk. Tehát az is nagyon fontos, mint erre mondtam már előbb is, hogy hitelesen tegyük ezt, mert a narcisztikusok azok rendkívül érzékenyek a hamisságra, tehát nagyon hamar fel tudják ismerni a megjátszást, a turpisságokat, ha valami, amit csinálunk, az nem eredeti, tehát ezt ők kiszúrják, erre figyelni kell. Emellett figyeljük meg, hogy hogyan kezelik a társas kapcsolataikat, és hogyan reagálnak különböző helyzetekre, tehát itt is tükrözzük le az ő megközelítésüket, a viselkedésüket ezekben a szituációkban. Hobbiaikat is le lehet tükrözni, érdeklődési köreiket is le lehet tükrözni, tehát legyünk részei azoknak a tevékenységeknek, amelyek számukra rendkívül fontosak, és mutassuk ki, hogy mi is ugyanazokat az értékeket képviseljük, amiket ők képviselnek. Az ő kommunikációs stílusuk átvétele és alkalmazása ez is segíthet abban, hogy közelebb kerüljünk hozzájuk, tehát az ő éles stílusuk, a különféle preferenciáiknak az átvétele, az nem csak a kapcsolat újraélesztésében segíthet, hanem abban is, hogy erősítsük a köteléket közöttünk. Azonban fontos megjegyezni itt is, hogy ez a folyamat, ez hatalmas nagy önfeláldozással járhat, és hosszú távon rendkívül káros a saját önazonosságunkra és a mentális egészségünkre, ezért lényeges, hogy mérlegeljük azt, hogy mennyire vagyunk hajlandóak alkalmazkodni, és hogy ez milyen hatással lesz ránk. Végül, de nem utolsó sorban mindig emlékeztessük magunkat arra, hogy a narcisztikusokkal való kapcsolatok, azok igen gyakran rendkívül toxikusak, és néha a legjobb döntés az, ha tovább lépünk a saját mentális jólétünk érdekében. A végszó, a valódi megoldás, a valódi megoldás úgy gondolom, hogy a logikus gondolkozás, ami sok embernél mondjuk az, hogy hiányzik. Sokszor ugyanis az érzelmeink arra készítnek minket, hogy visszahozzuk az életünkbe a narcisztikus ex-partnerünket, még akkor is, ha tudjuk, hogy ez nem igazán egy jó döntés, ez nem lesz majd igazán jó nekünk. Tehát az erős érzelmek és a szép emlékeknek a nosztalgiája az gyakran elhomályosítja a tisztánlátásunkat. Ilyenkor sokszor csak a logikus gondolkodás segített abban, hogy meglássuk a valóságot és helyes döntéseket tudjunk hozni. A logikus gondolkodás az segít megérteni a narcisztikus viselkedésének a valódi természetét és ennek a hosszú távú hatásait. Hát amikor a lila köd az eloszlik, és kezdjük látni, hogy a narcisztikusnak a viselkedése az tulajdonképpen az ciklikus, tehát mindig ismétlődik, és hogy a kapcsolatunknak a dinamikája az valójában nagyon káros. Tehát felismerjük, hogy a narcisztikus visszatérése az nem hozza el a várt boldogságot, hanem újabb fájdalmat és újabb csalódást okoz. Ezzel a felismeréssel a kezünkben elkezdjük elengedni az érzelmi kötődést, és rájövünk, hogy a saját boldogságunk, a saját jólétünk az mindennél fontosabb, mint a narcisztikus igényeinek a kielégítése. A logikus gondolkodás az segít abban, hogy objektíven értékeljük a kapcsolatot és annak hatásait az életünkre. Tehát látjuk, hogy a narcisztikus visszatérése az valójában nem kívánatos, mert a manipuláció, a kontroll, az érzelmi bántalmazás, ezek mindig
újra és újra megjelenne ebben a kapcsolatban. És úgy gondolom, itt van a kulcs, hogy ez a felismerés adja meg a valódi hatalmat, mert innentől kezdve mi irányítjuk az életünket, és nem engedjük, hogy a narcisztikus az újra befolyásoljon minket. Amikor felismerjük, hogy nekünk már nincs többé szükségünk a narcisztikusnak a visszatérésére, akkor felszabadulunk a múlt békjóitól, és itt lehetőségünk nyílik arra, hogy egy új, boldogabb fejezetet kezdjünk az életünkben. A valódi hatalom és szabadság az abban rejlik, hogy képesek vagyunk nemet mondani a mérgező kapcsolatokra, és a legfontosabb, hogy igent mondani önmagunkra. Ez a belső erő segít abban, hogy elérjük a valódi érzelmi függetlenséget, és megtaláljuk azokat az embereket, akik valóban értékelnek és szeretnek minket. Vannak esetek, igen, vannak súlyos esetek, amikor valakinél fennállhat a traumatikus kötődésnek a kialakulása, vagy éppen egy kódependens, egy társfüggő szeméről beszélünk, vagy éppen más mentális zavarban, más mentális betegségben szenved, így náluk ez nem érvényes a logikus gondolkodás, tehát nekik mindenképpen szakorvosi segítség kell, pszichoterápiás kezelésekkel pozitív változásokat érhetnek el, és ezáltal a jövőben ők is képesek lehetnek egészségesebb kapcsolatokat teremteni. Ennyit erről a témáról, én köszönöm a figyelmet, ha hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig nagyon sok videó van már feltöltve, több mint 300, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét, köszönöm a figyelmet.